Az arcod bennünk él, a hangod, lángod őrizzük mélyen, bennünk él, az arcod bennünk él, a hangod, lángod őrizzük mélyen, emléked bennünk él, bennünk él. Talán nem így kéne ezt csinálni, talán így kell ezt csinálni, nem tudom, mivel én magam egy borzalmasan személyes módon élő ember vagyok. Köszönöm, hogy velem tartottak, megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!